Mi fér bele 3 napba Londonban? Megnéztük a leghíresebb helyeket, eldugott utcákat, és persze ettünk is jókat. Tartsatok velünk, hogy kiderüljön, mit lehet kihozni 3 nap alatt a brit fővárosból, és hogy mindez mennyibe került nekünk. Sziasztok, megérkeztünk a Heathrow repülőtérre itt Londonban. Jó korán van még, körülbelül 8 óra, 8:45 lehet. Nem késett a gépünk, hála Istennek, 7 óra 5-kor szálltunk fel Zürichből, és már itt fogjuk tölteni a reggelünket, illetve a délelőttünket is. Viszont a szállást nem tudjuk elfoglalni, csak délután 3-tól, és az a tervünk, hogy most bemegyünk a Piccadilly Line-nal, hiszen itt mindegyik metróvonalnak van egy neve, van abból is 12 itt Londonban, és mondjuk az Earl's Court, ez közel van hozzánk, az Earl's Court megálló a mi szállásunkhoz, és ott szeretnénk ezt a pakkot betenni egy csomagmegőrzőbe, hogy a városnézésbe a gurulós bőröd ne zavarjon. Most felszálltunk a Piccadilly Line-ra, ugye ez a metróvonal visz be a legolcsóbban titeket a belvárosba, hogyha ide jöttök. 2 lehetőségetek van, vagy vesztek napi jegyet, hogyha esetleg még aznap, ugye, hogyha ma mi este visszarepülnénk Zürichbe, akkor azért nél meg a legjobban, és akkor 22 font per főért egy egész napot az 1-től 6-5 zónáig tudnánk használni. Viszont mi nem innen fogunk visszarepülni Zürichbe, hanem egy másik repülőtérről, és 2 napot vagyunk itt, ezért sem vettünk napi jegyet. A második az pedig az, hogy van lehetőség venni Oyster kártyát, ugye itt így hívják ezt a kártyát, amit mindig odaérintesz a kapuknál, viszont hogyha nektek van egy PayPass-es ilyen érintős kártyátok, akkor csak mentek a kapuhoz, odaérintitek, arra figyeljetek oda, hogy mindig ugyanazt a kártyát használja ugyanaz a személy, és akkor csak mentek és használjátok. Pay as you go, tehát fizess annyit, amennyit utazol. Találtunk egy olyan csomagmegőrzőt, ami 24 órán keresztül nyitva van. Ez az első választásunk, ez nem volt jó, mert ez csak 7:30-ig van, úgyhogy akkor sietnünk kellett volna, hogyha ezt választjuk. De itt a sarkon túl van egy másik, úgyhogy megyünk oda, körülbelül 5 fontba fog kerülni egy darab csomagnak a megőrzése. Szóval úgy működik ez az egész, hogy ide jössz az üzlethez, persze előtte kikeresed, hogy luggage storage, beszkenneled itt a QR kódot, 10.000 fontig vagy dollárig biztosítva van amúgy a csomagod, és akkor itt kiválasztod a menübe, hogy körülbelül mikor szeretnéd elhozni, hány darab csomagot szeretnél leadni, és akár Google Pay-jel is ki tudod fizetni. Szerintem ez tök jó. Most, hogy leadtuk a csomagot, egy kicsivel könnyebbnek érezzük magunkat, 2 hátizsákkal fogunk a mai napon sétálni, holnap pedig valószínű csak 1-jel, és hát ide értünk, de még így nem szoktam hozzá ehhez a gondolathoz, hogy hol is vagyok. 3 órakor keltünk fel megint, úgyhogy még éledezünk szerintem. Egyelőre még úgy kell az útra is lelépnünk, hogy jobbra-balra nézzünk, mert nem tudjuk egyelőre, hogy melyik irányból jönnek az autók, annak ellenére se, hogy oda van írva. És mi mással is kezdhetnénk a városnézést, hogyha nem azzal, hogy megtudjuk, hogy alapították Londont. Időszámításunk előtt 43-ban a rómaiak alapították meg Londiniumot, majd a római birodalom bukása után Londinium is hanyatlásnak indult. A szászok újra kezdték építeni a várost, majd az idő során a Londinium név Londonra változott, és a normand hódítást követően Anglia fővárosa lett. Ez volt tehát Londonnak a rövid története. Ne csüggedjetek, mi nagyon sok ilyen történelmi jelentőségű épületnél fogunk megállni és mesélni róluk, mint például most itt van a Természettudományi Múzeum is mellettünk. Ebben a múzeumban a természet és a tudomány elevenedik meg, több csontváz ki van állítva, mint például egy nagy bálna csontváza van kiállítva most az előtérbe, előtte pedig egy dinoszaurusz csontváz volt kiállítva, és az emberi evolúciót is nyomon követhetjük. Egy gyors táskaatvizsgálást követően most itt vagyunk a Hince terembe, ahol ahogy bejössz, a
kékbálnának a csontváza függeszkedik a tetőről, és itt, hogyha meg ide néztek, akkor pedig egy zsiráfnak a csontvázát láthatjátok. Ő pedig itt Charles Darwin, brit tudós, aki kidolgozta az evolúció elméletet, és nagyon híres műve, a Fajok eredete 1859-ből, őnek is köszönhetjük ezt a gyönyörű szép múzeumot. Ti hisztek az evolúcióban? Annyira szép ez az épület, annyira részletesen ki van dolgozva minden egyes szeglete. Az ablakok is gyönyörűek, meg így akármerre, amerre nézel, gyönyörű szép. És milyen jó az, hogy ingyen be tudsz ide jönni, és körül tudsz nézni, mert ez a te fejlődésedet is segíti. És láttunk iskolás csoportokat is, akik jöttek ide. Amúgy most feljöttünk ide az emeletre, és most innen fogjuk nektek megmutatni, hogy hogy néz ki a lenti tér, illetve a kékbálna. Amúgy érdemes, ahogy korábban is említettük már, az épületnek minden egyes kis részletére figyelni, mert mi most szóltuk ki azt csak, hogy így néztük itt a teret, hogy itt a sarokban úgy van kifaragva a dísz, a majmocskák, mint hogyha mindegyik mászna így felfele. Ez is annyira jó. Nézzétek meg ezt a hatalmas, óriás szekolyafát. Ugye mi jártunk a Sequoia Nemzeti Parkba Amerikába, és lelgettem ilyen fákat, de annak nem volt ilyen hatalmas törzsátmérője. Ennek kb. 6-8 méter lehet az átmérője ennek a törzsének, és 1300 éves volt, amikor kivágták. 1890-es évek végén. Ez mit megélt a történelemben ez a fa, te jó Isten? Nézd, itt vannak a Rossnak a kedvencei. A fosszíliák? Ti szeretitek a jó barátokat? És itt van egy ajándékbolt. Ő pedig Darwin. Na, nézd, hogy meg van illetődve. Ne bújkálj! Mindig hülyét csinálsz belőlem. És én meg tűröm. Nem tudom, melyik őtök aranyosabb. Miért nem ültetsz rögtön egy papagájt is a vállamra? At the end of the world, together forever is one, and I'll wait if ever you should be in doubt, and I'll pray they never can pull us apart, and I'll wait for the time when we'll be together. Szerintem nagyon érdekes volt. Mindenképp megéri ide bejönni, hogyha itt jártok a környéken és van annyi időtök. Legalább egy picit nézzetek körül, mert nagyon érdekes. Most pedig megyünk tovább a Hyde Park irányába, gyertek! Ugye azért is mozgunk itt ismerősen Nagy-Britanniába, meg Londonba is, mert most vagyunk itt kb. Negyedszer, hiszen még körülbelül 6 évvel ezelőtt voltunk mi már egyszer itt, egész Nagy-Britanniát körbejártuk, és nagyon jól éreztük magunkat. Szó szerint egy otthoni magyar rendszámos autóval ide eljöttünk, ellenkező oldalon szépen mentünk, egészen fel északra Skóciáig, kb. Egy hónapot töltöttünk itt, és nagyon sok helyen láttuk ezt a Pret a Mangert, vagy Pret a Manger, nem tudom, hogy kell mondani, mi csak Pretnek hívjuk, ahogy ide is rá van írva, ez az angol Starbucks. Tényleg mindenhol láttuk, sose próbáltuk, még van kávé, saláta, szendvics, péktermékek, úgyhogy most megkóstoljuk ezt a cappuccinót, kértünk, és ezt fogjuk most elszürcsölni. Ez pedig itt a Harrods luxus áruház, ahol található többféle divatmárka, élelmiszer és egyéb kiegészítők, kis lakáskiegészítők. A története ennek az áruháznak egészen 1834-re nyúlik vissza, amikor Charles Henry Harrod megalapította a kis élelmiszerboltját itt ezen az utcán, és mára pedig egy világhírű luxus divat áruházzá nőtte ki magát. Na, bemegyünk? Akkor menjünk. Felmegyünk az egyik emeletre, ahol a játékrészleg van, hiszen a Harrodsban a játékrészleg is nagyon fontos, és nagyon híres, mert itt mindig megkapod a legújabb, legdrágább játékokat, illetve megnézzük még, hogy milyen kajanegyed van, illetve milyen élelmiszeráruház található itt bent, és rengetegen dolgoznak ebben az üzletben, úristen! Ez pedig itt már a gyerekek birodalma, gyerünk! Azért mit megadtam volna, amikor kisgyerek voltam, hogy egy ilyen autóm lehessen, és ilyennel lehessen.
nagyon nagy ez az áruház, és most ilyen egyiptomi részhez érkeztünk, ahol részletesen meg van csinálva. Én imádom ezeket a falfestményeket, ezeket az egyiptomi dolgokat. Nekem is ilyen kereszt van a nyakamba. Váltakozik a szín folyamatosan, és az emeletek is ilyen egyiptomi írással vannak. Bejöttünk a food marketra, és mindenféle kaját lehet itt venni, friss húsárút, halat, van hentes is. Természetesen minden nagyon gusztusosan van tárolva. Átjöttünk ide a pékáruk és a kávézónak a részlegére, ott hátul vannak a friss péktermékek és a kenyere, itt pedig középen le lehet huppanni és el lehet fogyasztani az általad választott süteményt kávéval vagy teával. Láttál már olyan mézet, amiben csipotle van? Hogy micsodát? Gyere, nézd! Úristen, mi van? Úristen! Biztos, hogy finom. Igen. Ez durva. Rengeteg különlegesség van itt amúgy. Ez például itt egy ilyen középkeleti fűszerekkel tarkított mézecske. Ilyet se ettem még. Nagyon igényes, szép, nagy üzletecske, Igen. ahol fényesre nyalják a hátsó fertályot, ha akarod. És a tea nem hiányozhat. 12-be kerül egy ilyen doboz, ebbe 50 darab filter van. Én azt gondolom, hogy ez annyira nem is drága, és még a dobozotok is megmarad. Kis emlék. Ez citronfű és gyömbér. Fú, nagyon jó. Most, hogy kisétáltunk a Harrods áruházból, észrevettük, hogy nincs is olyan messze a Buckingham palota, úgyhogy most oda fogunk elsétálni, és tök jól érezzük magunkat, nem is tűnik fel, hogy már elég sok kilométert megtettünk a városban, de mindenhol van egy látnivaló, nem terveztük például, hogy bemegyünk a múzeumba, aztán mégis bementünk, láttuk az áruházat, el tudtunk menni ott WC-re, szóval tök jól érezzük magunkat, olyan jó így sétálni ebbe a nagyvárosi életbe, belecsöppenni. Ugye több mint 9 millió ember él itt ebben a városban, jól érezzük magunkat, ez a lényeg. Ugye a Harrodsból, itt végig sétáltunk ezen a széles utcán, átjöttünk az emlékmű alatt, és most már itt vagyunk a Buckingham palota felé vezető úton, ahol található 5 gránitoszlop, amire különböző országoknak a nevei vannak ráírva, és azért van itt ez az emlékmű, mert ez annak az 5 millió embernek állít emléket, akik a brit nemzetközösség országaiból származnak, és az első és második világháború alatt veszítették el az életüket. Az előbb itt voltak a lovasrendőrök, és milyen jó látni őket, hogy nem autóval mennek, hanem lóháton mennek. Egy csomó park van itt, ezek a város tüdejei, mert napközben akár 11 millióra is megnövekedhet az embereknek a száma, és ezért fontosak ezek a parkok, meg gondolom ők is így kímélik a környezetet. Milyen jó szerintem amúgy az, hogy vannak lovasrendőrök itt, ez is megadja a városnak a hangulatát. Akkor ideértünk a brit monarchiának a legfontosabb intézményéhez, a Buckingham palotához, ami a turistáknak az ezreit vonzza minden nap ide. Ugyancsak az őrségváltás, ami minden nap 11 órakor kerül itt úgymond megrendezésre, és azt lehet itt megnézni, viszont mi már ezen túl vagyunk, már 2 óra is elmúlt, és lobog a Buckingham palota tetején a Union Jack, azaz a brit, az Egyesült Királyságnak a zászlaja, ami azt jelenti, hogy az uralkodó nincs itthon, cincognak az egerek. Ha itthon van, akkor a Buckingham palotának a tetején, oda a zászlótartóra, a Royal Standard zászlót szokták kitűzni. Több mint 700 szobája van ennek a palotának. Vannak állami szobák, amit különböző állami rendezvényekkor, illetve vendégek fogadására szoktak használni. Aztán van a koronázási trónterem, szóval nagyon sok szoba van. 190 szobát használnak a személyzetnek az altatására és elszállásolására itt a palotán belül. Eredetileg itt a Buckingham házát, amit aztán
György megvásárolt, egészen pontosan 3. György, és aztán elkezdték bővíteni, egészen a 19. századig folyamatosan bővítgették a palotát, és elnyerte a mostani méretét, a mostani homlokzatát, és itt a palota mögött egy 40 hektáros hatalmas nagy kert található, ahol a királyi kerti partikat szokták lebonyolítani. Ez egyébként London szerte a legnagyobb privát kert. Az őrséget 1660-ban II. Károly alapította, mikor visszaállították az angol monarchiát. A királyi őrség a királyi rezidenciákat azóta védi, és jellegzetes egyenruhájuk a piros tunika, meg a medvebőr sapka. A medvebőr sapka amúgy a napóleoni időkre utal, mert akkor nagyon divatos viselet volt. Az őrség tagjai Lee Enfield puskákat használnak, amiket ceremóniakor szoktak használni, és a puskák azok nem élesek. De vigyázz, mert mielőtt oda mennél szórakozni velük, azelőtt azért jobb, hogyha elmondom neked, hogy ők ki vannak képezve éles fegyver használatra is. Tomi azt nem mondta el, de nyáron az állami lakosztályok és a palota belső termei nyitva vannak a látogatók előtt, amikor a király a skóciai Balmoral kastélyban tartózkodik. Azért szép ez a város, nekem tetszik. Igen, nekem is sikerült így visszarázódni a londoni életbe, vagy a londoni életérzést így átvennünk, már most így a kora délután folyamán. Ugye? Igen, 6 éve voltunk itt. És 6 év eltelt. Na mit veszel észre azóta, mi változott szerinted? szerintem semmi. Minden ugyanolyan, minden ugyanaz, annyi, hogy több elektromos taxit látunk. Semmi Meg a változás reptéren nincs. is volt egy ilyen robot felmosó. Igen, igen. Hát jó, most egy Buckingham palotán érted, mi változzon, ott nem kell. Annyi, hogy már nem királynőjük van, hanem királyuk. De egyébként semmi változás. Nyilván mi nem itt élünk, de mint turista, nekünk nem tűnik fel semmi változás. Ez így van, én is így gondolom. És ez is milyen jó, hogy itt a királyi palota előtt kint vannak a zászlók. Igen, nagyon szép ez az út. Most erre fogunk elsétálni, és itt a királyi palotával szemben pedig a James Park van. Menjünk, nézzük meg ott, ha jól emlékszem, van kis tó is, vannak madarak, meg kacsák. Menjünk a James Parkba ide le, itt vannak lent a ludak. Nézzük meg őket. És itt pedig bal oldalunkon a Buckingham palota, jobbra a James Park, a tóval, és fölötte pedig ott a háttérben a Londonnak az üzleti városnegyede. Nem mindegy, hogy milyen tollazat van a fejükön. Baby, visit the sunset. Baby, visit the sunset. Our hands are tied together, tightly wrapped around each other. Baby, visit the sunset. And we don't care much about tomorrow, and it's okay. Ne etesd a ludakat. Nincs kaja. Nem szabad, ki van írva. Hiába jössz. Szimpatizál veled. Szia! Hello! Szia! Nincs. Szia, Lúd! Szia! Nincs itt nálam semmi, látod, azért is szép. Nézd, ott vannak a kicsik. Nem úgy néznek ki amúgy, mint akiket itt nem etetnek. Jó, te is akartál nekik hozni. Én a hattyúknak akartam. Azok hátul, ott hátrébb vannak. De biztos, hogy ha lenne kaja, akkor adná ezeket. De látod, hogy nem úgy néz ki, mert rögtön lát egy embert, és már jön. Igen. Olyan jó ez itt. Itt vagy a belvárosban, és akkor kijössz ebbe a gyönyörű szép parkba. Ilyen szelíd ludak lesznek körül. Szerintem ez tök jó. Itt egy fügefa alatt állunk, és hatalmas ez a fa, és nagyon sok füge van rajta, úristen. Nézzétek meg itt is. Most megyünk ki a Temze partjára. Megérkeztünk a Big Benhez, London legikonikusabb jelképéhez, de
Ennek nem ez a hivatalos neve, hanem 2012-ben a Gyémánt jubileumra II. Erzsébet királynő után Elizabeth Towernak nevezték el. Érdekesség még az, hogy a számlapja 7 méter átmérőjű, a nagymutatója több mint 4 méter hosszú, és a kismutatója majdnem eléri a 3 métert. Harangja 13,5 tonnát nyom, na ezt hívják Big Bennek. 1859-ben az első használat után az eredeti harang szétrepett, és ezért gyorsan önteni kellett egy újat. A tornyot egy rekonstrukció után építették hozzá a Westminster palotához, hiszen egy tűzvész miatt felújításra szorult. Az órának a járását és pontosságát azt egy speciális vashúzalból készült inga biztosítja, és ami még ennél is izgalmasabb és érdekesebb, hogy a pontosságát azt pénzérmékkel biztosítják, ugye, hogy hozzáadnak pénzérméket, vagy elvesznek az inga súlyához, és ezáltal biztosítják azt, hogy mindig nagyon pontosan járjon az óratoronynak a percmutatója és az óramutatója. Amúgy az még azért hozzátartozik, hogy ez az óratorony túlélte az első és a második világháborút is. A második világháború bombázását is túlélte, nem úgy, mint a Westminster palota, hiszen ő kapott több találatot is. Akartuk tukolni? Nem, itt nem. Nekem jó a séta. Majd Mumbaiba. Igen, már járunk vagy 20 000 lépésnél. It's over, oh baby, watching the sun go down. Baby, this is the sunset. Baby, this is the sunset. Our hands are tied together, tightly wrapped around each other. Baby, this is the sunset. And we don't Azért még olyannal se találkoztam, hogy itt állunk a hídon, nézzük a hajókat, meg a Temzét, és ránk szólnak, hogy menjünk innen, mert hogy ő fotózni akar éppen. Igen. Hát nyilván sok a turista, de azért mi is próbáljuk tiszteletbe tartani a másikat, kivéve, hogyha már agresszív, meg többször odalép, vagy rád lép, hát akkor mi is akkor odalépünk, meg rálépünk. Igen, a franc egye meg az ilyet. Na, most pedig akkor menjünk, és akkor, ahogy beszéltük, sétáljunk ott a másik oldalon tovább. Innen tök szép rálátás van a palotára is, ugye mögötte van a Westminster apátság, oda most nem megyünk, oda majd holnap. És akkor, hogyha erre fele pedig lenéztek, akkor itt van a Westminsternek a tövében a London Eye, azaz az óriáskerék, és láthatjátok, hogy a Temzén mennyi ilyen turistahajó van, lehet azzal is körbe menni, itt van a London Eye, arra is be lehet fizetni, és itt fogunk most a másik oldalon sétálni még egy picit. Itt van a London Eye-nak a tövében egy szabaduló szobaszerűség, rengetegen vannak itt, de nem csak itt, hanem magánál, a London Eye-nál is. Jó hosszú sor áll. Ezért szokták azt mondani, hogy vagy a London Pass-szel, vagy előre megvett jeggyel gyertek ide, és akkor átugorjátok ezt a hatalmas nagy sort. Mi mára nem vettünk jegyet, holnapra meg még nem tudjuk, hogy veszünk-e. Majd ezt megbeszéljük. De amúgy, hogyha ezzel a London Eye-jal így körbemész, akkor rálátsz az egész városra, hogyha tiszta az idő. Itt állnak sorba, ez a rendes bejárata a London Eye-nak. Nézzétek meg, viszonylag elég dinamikus a sor, de van egy gyorsító sáv is, ahova a jegy jóval drágább. Most nem tudok fejből nektek árakat mondani, mindjárt megnézem, jó? Hát nekünk frankba írja ki a Google, 21,67. Én azt szerintem az olyan 20 font lehet. Annyiba kerül, ha most én a hivatalos webhelyen szeretnék erre felmenni. Igen. Annyira nem vészes szerintem, hogy az egyik legnagyobb látványosságra fel tudsz szállni egy ilyen kabinba, és az egész város látod. Lehet, hogy holnap eljövünk.
Hogyha valaki nagyon szerencsés, akkor ahogy adják oda neki itt a finom fagyit, a galambtól is lehet feltétet kérni rá. Közben már nagy étteremkeresésekből vagyunk, hogy milyen finomat és hol fogunk ma enni. És ott, ahol a szállásunk van, a király palotájának a szomszédságában, ott van egy King's Head nevű kis helyecske, és elég jó 4,4-es értékelése van. Szerintem az nekünk jó lesz. Na nem mondd! De. Emlékszel, hogy múltkor, mikor itt sétáltunk felfele a Tower irányába, ott is volt egy csomó hely, és mindig ilyen fura neveket adnak, ami angolul jól hangzik, hogy King's Head, meg Queen Head, vagy White Swan, de magyarul kicsit furcsa. Aha, de olyan jó hangzása van, és általában ezek a helyek tök jók is. Ezek ilyen pubok általában. Csapolt cider, csapolt sör, sztékek, fish and chips. És itt is milyen jó helyek vannak, ahogy sétálunk keresztül. Itt inkább bárok vannak, fagyizók és vécék. Itt vagyunk most a Trafalgar térnél, és haladunk a Piccadilly fele, és innen még körülbelül 1 óra 20 perc, 1 óra 30 percre van a szállásunk, és most oda sétálunk már visszafele. Útközben szeretnénk bemenni majd egy ilyen szupermarketbe is, mert szeretnénk magunknak reggelit venni, hiszen egy apartmant foglaltunk, egy kis londoni szállásunk lesz, és nem akartunk most szállodába menni, és szeretnénk majd valamit a reggelire is venni. Wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck. I guess that this is what they call love. Kell menned WC-re? Itt rögtön a körforgalomba. Itt az úton rögtön. Gyere, menjünk át! És itt a British Museum tövében, a Trafalgar tértől haladunk a Piccadilly felé, és arra lettünk figyelmesek, hogy itt van a Magyar Ház, a londoni Magyar Ház, és lehet, hogy jelentkezek az 5. angliai József Attila vers és prózamondó versenyre, hiszen most lesz majd. Miért ne? Na jó, csak vicceltem, nem fogok jelentkezni. Azért nem vagyok elég jó. Milyen jó, hogy visszük a kultúránkat ide is, és tartjuk a... Igen. És tök jó volt így meglátni, hogy itt sétálsz, és akkor ott lobog a magyar zászló, meg minden. És amúgy a ház az a Kanadai Vasúttársaságnak az épülete volt, és nem olyan régen újították fel, és adták át. Ez egy tök jó. Senki ne felejtse el, honnan jött. Így van. Királyság. Stop for a minute. Stop and breathe for a minute. Don't get over your head. Try to listen instead, won't you? Think for a minute. Who you wanna be for a minute. Don't get over your head. You're like everyone else, aren't you? You could gain from being a bit nicer. Know when to talk and when to shut your mouth. You're so moody, always such a fighter. Try to open up your mind sometimes. You'll be just fine. Ez itt a Terike szobája, ez az anyujé. Azt mondják, hogy 3 napja nem ettünk, hogy éhezzünk. Voltunk bevásárolni is, vettünk bagettet, cheddar sajtot, meg pipi húsit, hogy nehogy éhezzünk. Meg mivel én beteg vagyok, ezért egy kis sátot is. Ez az Angilali házunk, ez az Angilali. Stop and breathe for a minute. Don't get over your head. Try to listen instead, won't you? És nézzek, milyen szép színesek itt a házak ebbe a kis utcába. Igen, nekem ez tetszik. Ez a környék szerintem nagyon jó, nem olyan, mint múltkor, ahol ilyen turbánosok voltak, meg ilyen fura
fajzatok, az teljesen olyan volt, mint a Közel-Keleten lenni. Most pedig bemegyünk a Sainsbury's-be, veszünk orrsprayt, meg olyan kegyszert, ami megfázásra jó. Na, és akkor úgy néz ki, hogy sikerrel is jártunk, Igen. vettünk egy orrsprayt. Mert elkaptam valami korságot, és ezért nem vagyok a toppon, meg hát korán is keltünk. Ez van. És nézd csak, ott is van egy ilyen taverna, magyarul, egy ilyen kis fish and chipsezőhely, kis kocsma, itt a másik oldalon. Amúgy tudod, hogy nekem még mi az, ami nagyon tetszik ezekben a kis pubokban? Na mi? Hogy ezek az utcának az égkövei, mert mindegyik pub olyan szépen ki van díszítve, Ez virágok vannak rajta, mindig virágok vannak ott, Igen. és kis égkövei az összes utcának, Igen. még ha nem is ilyen színesek a Igen. házak, mint itt. És akármelyik városba jártunk, például Yorkba is emlékszem, hogy ott is sétáltunk, és ott is nagyon szépen ki voltak díszítve, meg ki voltak világítva, és akkor jó idő volt, mint most, és kint voltak az utcán este, és beszélgettek. Most nézd meg! Itt laugnak a muskátlik kint. Laugnak? Laugnak a muskátlik, he. És te mit rendeltél? Én fish and chipset rendeltem, nagyon szeretem. És te? Én pedig egy sajtburgert, majd kíváncsi vagyok. Igen, kíváncsi vagyok, hogy fog ízleni, meg hogy készítik itt el. Már itt régen ettünk. Volt még a választási lehetőségeim között ez a pite, az a húsos pite, de azt majd szerintem holnap fogom kipróbálni. És mivel a Merci nem érzi jól magát, így ma alkoholmentes napot tartunk. Reméljük, hogy holnap már jobban lesz, és akkor egy jó csapolt cidert, vagy egy jó csapolt sört fogunk tudni inni. Kijöttünk a King's Headből, milyen volt a kaja? Nagyon finom volt, én ajánlom nektek ezt a helyet, hogyha itt jártok a környéken, és esetleg ugyanazt a szállást választjátok, amit mi, mert közel van hozzá, 4 percre van, tényleg nagyon finom volt, úgyhogy ez egy jó este volt. Most megyünk vissza a szállásra, mert már 8:30 van, aztán pihenünk, összeszedjük magunkat a holnapra. Srácok, egy újabb nap. Készen álltok velünk továbbra is kalandozni? Betöltöttük ezt a TFL Go applikációt az App Store-ból, ezt a Transport for London applikációt, ugye annak a rövidítése, és tök jó, mert be tudod állítani, hogy legyen hely meghatározásod, és akkor beírod címszavakba, hogy hova szeretnél eljutni. És olyan sok metróvonala van Londonnak, hogy ez az applikáció biztos, hogy fog neked segíteni kigyűjteni, hogy milyen csatlakozással kell eljutnod ahhoz a bizonyos ponthoz. De nem csak a metrót írja, hanem írja a Double Deckert, a buszt is. Ugye elmondtuk nektek a tegnapi videóban, hogy az Earl Skirt megálló van hozzánk legközelebb. Innen fogunk a Cutty Sarkig elmenni, hiszen az első célunk az London délkeleti részén levő Greenwich lesz. Gyertek! Megnézzük megint az automatánál, hogy mi a legolcsóbb megoldás nekünk mára a közlekedésre. Fizessünk csak annyit, amennyit utazunk, vagy vegyünk egy napi jegyet, gyertek! Megint megnéztük az automatánál, megint sokkal olcsóbb az, hogyha csak oda megyünk a kapuhoz, odaérintjük a PayPass-es kártyánkat, és azzal fizetünk, gyerünk oda! Well, I'll be cooler than James Dean, and she'll be hotter than Marilyn. When there's electric in the air, you better be prepared. Szóval itt vagyunk most az állomáson, 2 perc múlva érkezik meg a metrónk, vagy vonatunk, nevezzük, ahogy szeretnétek, és nekünk innen az Earl-től el kell jutnunk a District Line-nal, azaz a zölddel egészen a Monumentig, és itt láthatjátok, hogy itt 4 különböző vonalra lehet átszállni, mi a DLR-re fogunk átszállni, át kell majd oda arra az állomásra sétálnunk, azt jelzi az applikáció, hogy körülbelül 7 perces séta vár majd ránk a 2 metróvonal között, és azzal a DLR-rel fogunk eljutni Greenwichig. Ha először jártok itt, akkor ne ijedjetek meg, mert nagyon egyszerű megérteni a tömegközlekedést, főleg, hogyha van applikációtok is. Meglepően tiszták a metrók, és nagyon jól szervezettek. Itt kellene kimennünk, hogyha nem használnánk tovább a metrót, de mint mondtuk, itt a Monumentnél mi átszállunk a DLR vonalra, ami arra fele van, úgyhogy menjünk tovább. Itt egy újabb metróvonalat láthatok,
Ez a Waterloo and a City Line, és mi megyünk még lejjebb, hiszen egészen fentről jöttünk, hogy átszálljunk az általunk választott metróvonalra, hogy odaérjünk Greenwichhez. Well, I can feel that things are getting high. I wanna give you everything I've got. Oh, so let's go. Itt is nagyon figyelni kell, hogy melyik lányra szállsz fel, mert ketté ágazik, ahogy a tábla is mutatja, és ez a reptér felé fog menni. Mi megvárjuk a következőt. És látjátok, nincs rajta sofőr. Tiszta modernó. Én vagyok itt a masinista. Ide ültem legelőtt. Még nem ültünk legelől. Ültél már legelől? Figyeljetek oda, hogyha itt a Cutty Sarknál szálltok le, hogy itt nincsen kilépőkapu, hova a kártyátokat oda kell érinteni, és hogy ne büntessenek meg blitzelésért, ezért egyszerűen csak fogod, és ehhez a masinához odaérinted. Nézd, észreveszel valamit? Ne! De Chicken! Megkóstoljuk itt is. szerintem itt nem azt kéne enni. Én megkóstolom. Egy kis valamit. Úristen! Hogy imádtuk ezt Amerikába? Jézusom! Nézzétek meg azt a részünket, és kattintsatok ide. Ez a Mr. Bean maci nem kergült meg. Hello! When you hold my hand, never let go. Girl, you make me lose control when we're moving to the rhythm of love. De azért mennyivel másabb ennek az épületnek is a hangulata, hogy teljesen beilleszkedik. Úgy néz ki majdnem, mint egy angol pub. És itt a másik oldalon pedig egy fish and chips-ező van, Buffalo, tök jó, és most megyünk a Greenwich Marketba. És íme, itt vagyunk, ez a piac 1737 óta működik. Gyertek és nézzünk körül! Ez London egyik legismertebb piaca, főleg kézműves termékeket árulnak itt, és a legtöbb árus készpénzt fogad el. Ugye nagyon könnyen a DLR metróvonallal megközelíthető ez a piac, és közel van a Greenwich Parkhoz és a Királyi Obszervatóriumhoz is, ahova mi most el fogunk sétálni. Vannak portugál sütemények is. Na, az nekem nagyon ízlet ez a pastel de belém ott Portugáliában. És itt is van, ugye azt elmondtuk a portugál sorozatunkban, hogy pastel de belémet csak ott Lisszabonban hívják pastel de belémnek, ott a belém cukrászdánál. Mindenhol máshol pastel de nátának, itt is. Eléggé jól néznek ki ezek a termékek, amiket árulnak, az ételek is, és nem is olyan drága szerintem ahhoz képest, hogy ez egy eléggé ismert piac itt. Itt vagyunk most Greenwichbe, és olyan, mintha egy teljesen másik városba csöppentünk volna bele. Itt nincs most annyi turista ezen a részen. Itt állunk közvetlenül a Temzének a partján, ami már a római korban is nagyon jelentős folyó volt, már akkor virágzott a város abban az időben, és látjátok, hogy nagyon sötét a színe, akkor Támeszisnak hívták, ami azt jelenti, hogy sötét folyó. Ebből jött a Temze név, és most is nagyon jelentős folyó, Angliának a leghosszabb folyója. Itt a városban is az apály-dagály jelenség is jelen van. Láttuk, hogy a hajók is eléggé laposak, ez se véletlen, ugye, mert hogyha dagály van, akkor a hídak alatt átférnek a hajók. Számos történelmi épület található még a Temzének a partján, amit ma igyekszünk mind nektek bemutatni. Most pedig igyekezzünk, hogy az egyik lábunk keleten, a másik pedig nyugaton legyen. A két féltekét megtekintjük most egy helyről. Most oda kell felmennünk ahhoz az obszervatóriumhoz, hogyha a meridiánhoz, azaz a 0 fokhoz fel szeretnénk menni. Onnan egészen lentről jöttünk a két épület közül, és észre se lehet venni, mert olyan lágyan van megoldva, nyugodtan fel lehet jönni babakocsival is. Szépen ki van építve.
Itt vagyunk most a Royal Observatóriumnál, ami azért is nagyon különleges, hiszen innen számoljuk a 0 hosszúsági fokot. Előbb azon a vonalon áthaladtunk, átsétált a Merci is a nyugati részről a keletire, hiszen innen számoljuk a navigálásban, illetve az időszámításban is a nullát. Ettől a vonaltól nyugatra van a nyugati félteke, keletre pedig a keleti félteke, ugye 180 fok mind a kettő irányba. Az időszámítás pedig a Greenwich Mean Time, tehát a GMT, azaz a nulla idő, ettől a ponttól számítjuk a nyugati féltekén visszafele, tehát mínusz irányba, és keletre plusz irányba. Ezért van Magyarországon ettől az időszámítástól plusz 1 óra hozzáadva a mi időnkhez. Ugye nem volt ez mindig így, 1884-ben volt a nagy Meridian konferencia, amikor is megállapították, hogy ez az időszámítás és ez a hosszúsági fok alapján fogják számolni a dolgokat. Most még keleti földrészen vagyok, és hopp, a nyugati féltekére ugrottam át. Hopp, most mindenhol ott vagyok. Tök jó. Itt a városban is rengeteg pub van, ez itt mögöttem a The King's Arms, ami a király kezeit jelenti. Ezek már az időszámításunk szerint első században elterjedtek voltak, akkor még nem így hívták őket, hanem tavernának, majd ezután jöttek az angol száz idők, ahol megjelentek a házi készítésű sörök, és alehouse-nak kezdték őket elhívni. És ezután a középkorban jöttek az innek, ahol már nem csak étellel és itallal, hanem szállással is várták a betérő vándorokat. És a 12. századtól vannak a mai pubok és tavernák, amiknél az uralkodók elkezdték már szabályozni az alkohol fogyasztását és árusítását. Nézzétek meg ezt az utcát, és nézzétek meg a pubot, hogy ez is minket igazol, hogy az utcának az égkövei, mivel ki vannak díszítve, tipikus téglaépületekben vannak, és kint van a cégér is, mint ahogy régen. Feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh, so let's go. I'll show you heaven, and we can watch the world from above. Nagyon finom. Ez egy eléggé lightos cappuccino volt, de péksütizni csak kávéval lehet, úgyhogy ezt itt elfogyasztottuk a parkba, itt Greenwichbe, és elmegyünk még ide a közeli shopba, mosdóba, és aztán újra útra kelünk, hogy tudjunk még nektek érdekességeket mutatni. Girl, you make me lose control when we're moving to the rhythm of love. Yeah, the rhythm of love. The rhythm of love. Yeah, love. The rhythm of love. I'm spinning out of control. Megérkeztünk a bankhoz, itt fogjuk nektek megmutatni az üzleti negyedet. És nézzétek meg, hogy itt a bicikliseknek külön van egy megállóhely, elég nagy, hiszen rengetegen bicikliznek itt London szerte, és szépen a biciklisek beállnak a sor elejére, a buszok előtt, és akkor ők haladnak tovább előre. Persze ez nem újdonság, hiszen otthon is van ilyen, de nézzétek meg, hogy milyen nagy helyet csináltak a bringásoknak. Belevetjük magunkat az üzleti negyedbe, elindulunk abba az irányba, és hogyha körülnézünk, akkor láthatjuk azt, hogy ez majdnem úgy néz már ki, mint a Wall Street, hiszen itt is megfér a régi épület és az új felhőkarcoló egymás mellett. Szóval ez az épület itt a The Royal Exchange, amit 1844-ben Thomas Gresham alapított, ugye ismerős lehet nektek a Gresham Palota például Budapestről. Jelenleg ez plázaként működik, de nem volt ez mindig így, hanem 1500-as években ugye felépítettek ide egy épületet, ahol a kereskedőket akarták egy tömbbe tenni, és ezzel is elősegítve a városnak, illetve a briteknek a kereskedelmét, és ezt első Erzsébet királynő adta át akkor. Viszont az eredeti épület a nagy londoni tűzvészben leégett, és azért építették az 1800-as évek közepén ezt a gyönyörű palotát ide. Amúgy így, hogy leszálltunk megint erről a DLR nevű metróról, megint egy más arcát mutatja nekünk London, ezért is fantasztikus ez a város. Itt vagyunk, mindenhol öltönyös emberek vannak, az előbb még ott voltunk a Greenwich Observatóriumban,
ott nem volt ennyi öltönyös ember, ott inkább turisták voltak, és nézzétek meg, pillanatok alatt meg tud változni a városkép. Itt vagyunk, és az a terv, hogy itt föl fogunk sétálni, belevetjük magunkat az üzleti negyedbe, és elmegyünk az uborkát megnézni. Látjátok, ezek az öltönyösök is itt vannak az üzleti negyedbe, leintette a taxit, és megfordult neki, tök jó. Na de, amiért most megálltunk itt, az az uborka, ami rengeteg filmben szerepelt, már ez is egy ilyen ikonikus része a városnak. Találtunk egy érdekes épületet itt Londonban, ez a Lloyd's of London, elvileg egy biztosító társasági ez az épület, és direkt tervezték ilyenre, ilyen ipari külsőt adtak neki, kívül vannak a liftek, hogy eltérjen az itt látható, megszokott városképtől, kicsit felborzolva a kedélyeket. És itt van mellettünk ez a csúcs, ami a sajtreszelő nevet kapta. És te mit szólsz hozzá, a te kedélyedet is felborzolta ez az épület? Igen, először igen. És most? És még mindig. Ó, nagyon furán néz ki, olyan, mint egy Ilyen bánya lenne. vagy olajfinomító, vagy valami olyan ipari épület. Tök viccesen nézem, hogy ki így, hogy elmondtad, hogy miért néz így ki. Mondjuk, ez a sajtreszelőse kutya, aztán itt van ugye az uborka, ha erre néztek, akkor az uborka alatt meg itt van amúgy egy régi templom. Na menjünk el itt az ipari épület mellett, és nézzük meg azt a piacot, ami itt van. És ennek a stílusa amúgy nagyon hasonlít a párizsi Pompidou központhoz, vagy Pompadour központhoz, ami szintén ilyen nagyon elvont pontja a városnak, és borzasztóan néz ki, valljuk be. Ez is nagyon gagyi. Ti tudjátok, hogy mire gondolhatott a költő? Amúgy elérte azt szerintem, amit akart, mert még mindig beszélünk róla, és nézd, ott viszik a szenet. Az a baj, hogy nem tudom, hogy jó fele megyünk-e, mert mindig rosszul jelzi ez a Google, hogy merre kell mennem. Nézd, nem ez az? Itt vagyunk. Itt állsz mellette. Ja, de! Na gyerünk oda be! Itt van happy hour, hallod? Ezen a helyen már a római időkben is piac volt, akkor baromfit és halat árultak, és ez a mai napig megmaradt. A középkorban is építettek ide kőből piacépületet, aztán pedig 1881-ben Sir Horace Jones tervei alapján viktoriánus stílust kapott, és a mai napig ebben a stílusban csodálhatjuk meg. I'm right here waiting for you, baby. Yeah. By the day we first met, and every second from that on, girl, you know you've held my poor heart captive. There was something in your eyes, something in that smile that lit a spark and set my soul on fire. And since that day, I've been yearning for the call, the sign that I've been waiting. És akkor ide is értünk az egyik legikonikusabb londoni épülethez, a Towerhöz. Ott a háttérben láthatjátok a Tower Bridge-nek a csúcsát, de most nem arról fogunk beszélni, hanem erről a gyönyörű szép erődről, amit 1066-ban Hódító Vilmos alapított, és 78-ban készült el az első bástyája, a Fehér bástya. Itt őrzik a koronázási ékszereket is, amellyel harmadik Károlyt nem is olyan rég megkoronázták. Összesen 23 000 drágakő díszíti ezeket a különleges koronázási ékszereket, és itt található a híres afrikai nagy gyémánt is. A Tower híres a kivégzéseiről is, ugyanis itt végezték ki Boleyn Annát, 8. Henrik II. Feleségét, és itt végezték ki a 9 napos királynőt, Lady Jane Greyt is. Ami még nagyon különleges ebben az épületben, hogy hollók találhatóak meg benne, egészen pontosan 7 darab, és ezek nagyon különleges bánásmódot kapnak ezek a hollók, és nagyon őrzik is őket, hiszen a legenda, mondák és a történelem szerint is, hogyha ezek a hollók innen elrepülnek, akkor elbukik a királyság, és elbukik a torony is. És a Towernak az őrei a beefeaterök, akik vezetett túrákat tartanak, évszázadok óta szolgálnak itt, és a királyi testőrség tagjai. A Tower Bridge van mögöttem, ami London egyik legkülönlegesebb hídja.
1886-ban kezdték el az építését, 8 évig építették, és az a Sir Horace Jones tervezte, aki a márkitet is, ugye viktoriánus stílusban. A híd az 244 méter hosszú, a két tornya 65 méter, és ma már különleges alkalmakkor szokták felnyitni, de régen ez nagyon sűrűn megtörtént, mert akkor vitorláshajók közlekedtek a vizen, és ezért volt szükség a két tornyot összekötő felső hídra, hogy olyan sűrűn nyitották fel, hogy azt akarták, hogy a gyalogos forgalom zavartalanul működhessen, de nem volt népszerű, és ezért lezárták, ma viszont meg turista látványosság. Föl tudsz oda menni, és körül tudsz nézni. Amúgy annyira szép ez a város, és annyi arca van, hogy erre még egy hét is kevés felfedezni minden arcát a városnak. Viszont mi nagyon jól érezzük magunkat, nekünk ugye 3 napunk van itt összesen. Ugye ma voltunk Greenwichbe, aztán körbejártuk azt az üzleti negyedet, megnéztük a Tower-t, most itt vagyunk a Tower Bridge-en, átmegyünk a másik oldalra, itt a Temze folyó partján tervezünk végig sétálni, és szeretnénk megnézni a Szent Pál székesegyházat, és az egyik legnagyobb székesegyházat itt Európában, úgyhogy át fogunk sétálni nem sokára a London Bridge-en is. 'Cause I won't stop now. Ooh, baby, I will hold my ground. No, no, I won't stop now. I'll keep on fighting till your love comes around. I am calling for you. I'm dying for your touch. Itt van London belvárosában egy csatahajó, a Belfast, ezt is meg lehet nézni. A második világháborúban volt a legnagyobb bevetése a normandiai partra szálláskor. Mi már látunk egy nagy csatahajót, hogyha kíváncsiak vagytok a belsejére, akkor nézzétek meg azt a videónkat. Azért, amit mi megnéztünk, az szerintem sokkal komolyabb hajó volt, sokkal nagyobb. Hát az nem ilyen kis könnyű cirkáló volt, mint ez, sokkal magasabb is volt neki a felső dekkje. Vagy 8 emelet. Ez pedig itt a London Bridge, de még most ezen nem fogunk átkelni a másik oldalra, hiszen most a Szent Pál székesegyházhoz igyekszünk, hanem menjünk egy picit itt a Temze partján tovább. Milyen jó ez a hely is. Igen, itt vagy egy forgalmas kereszteződésbe, ide lenézel és lekívánkozol a finom, puha párnák közé egy jó hideg sört inni. Ide csöppentünk a Borough Marketba, a vasúti híd alatt vagyunk jelenleg, és egy csomó ilyen street foodos hely van, itt meg juice-t is lehet inni. Menjünk egy kicsit körbe. Van osztriga is, vele szemben egy gyönyörű halpult, és ott hátul pedig csinálnak még paellát is. Ez a hely is jól néz ki. A város az folyton váltogatja az arcát. Igen. Közben nem tudtam, hogy hova tűntél. Annyira jó, tényleg. Itt, ahogy a piacon végig sétáltál, jöttél ide le, most megint itt vagyunk a Temze partján. A Globhoz még mindig nem értünk oda, de nem baj, mert élvezzük. Megérkeztünk a színházhoz, 1599-ben épült az eredeti, és azért híres, mert Shakespeare is itt játszott.
Ezen az 1600-as évek elején egy előadás közbeni tűzesetben leégett, majd egy amerikai színész és rendező az 1970-es években felújítatta, és 97 óta az eredeti pompájában tündököl. Érdekessége, hogy nyitott a teteje, így természetes fényben játszanak a színészek Shakespeare darabokat, de hogyha esik az eső, a nézők azok nem áznak el, mert a nézőtér az fedett. Ez pedig itt a Millennium Bridge, ami a két modern városrészt köti össze a Szent Pál székesegyházzal, és most a székesegyház felé igyekszünk. Ez a híd pedig arról híres, hogy 2000-ben, ugye Millennium Bridge-nek hívják, 2000-ben júniusában adták át, és 2 nap után le is kellett, hogy zárják, hiszen úgy híresült el, hogy a rezgő híd, mivel a gyalogosoknak a lépései miatt egyszerűen elkezdett jobbra-balra kilengeni, ezért le is zárták. Most is lehet érezni amúgy, hogy jönnek a futók, és erőteljesen rezeg a híd, de nem annyira, mint akkor. Majd 2 éves javítás következett, és 2002-ben újra átadták a gyalogos forgalomnak. És ez pedig az egyik legnagyobb katedrálisa Európának, a Szent Pál székesegyház, amit 1675-ben Christopher Wren tervei alapján, Sir Christopher Wren tervei alapján készítettek, és építettek ide meg. Ez már a 4. székesegyház, ami itt ezen a helyen áll. A legutóbbi az 1666-ban a nagy tűzvészben leégett. Érdekessége, hogy több híres ember is itt nyugszik ebben a székesegyházban, és többek között Sir Christopher Wren, az ő tervezője is, ennek a székesegyháznak a tervezője is itt lelt örök nyugalomra. Sokáig ez a székesegyház volt Londonnak a legmagasabb épülete, a 111 méteres magasságával. A kupolája 3 részből áll, fel is lehet be oda föllőre menni. A második világháború londoni bombázása alatt a nagy része a székesegyháznak sértetlen maradt, és van egy elhíresült kép is, amikor itt a füstölgő bombák közepette a kupolája a londoni látképbe mered. Emiatt lett az ellenállás szimbóluma a székesegyház. A székesegyház rengeteg híres eseménynek a helyszíne volt, ilyen mint Winston Churchill vagy Margaret Thatchernek a temetése, valamint Diana hercegnő és Károly hercegnek az esküvője is itt volt 1981-ben. Vannak a városban ezek a turista buszok, amik körbevisznek, és az összes nevezetességet meg tudjátok nézni, de szerintem sokkal jobban megéri egy napi bérletet venni, az körülbelül olyan 22 fontba kerül, mint hogy megveszed erre a buszra a jegyet, az körülbelül 40-50 font per fő. És ugyanúgy föl tudsz ülni a tetőre, és ugyanúgy látsz mindent, mindössze annyi, hogy neked ki kell gondolnod, hogy akkor melyikkel hova mész, nehogy olyan környékre tévedj, mint mi egyszer. Mi mással mennénk most át innen a Szent Pál székesegyháztól a Westminsterig, mint egy double-deckerrel, egy piros londoni emeletes busszal, hiszen ez kihagyhatatlan élmény szerintem, hogyha itt jártuk a városba. Természetesen ez is ugyanúgy fog működni, hogy mi, mivel nem vettünk napi jegyet, hanem csak azért fizetünk, amiért megyünk, felszállunk a buszra, és oda fogjuk csak a bankkártyánkat érinteni a terminálhoz, és amikor meg leszállunk, akkor újra, hiszen nekünk, mivel mi körülbelül az egész várost gyalog fedezzük fel, nem éri meg a napi jegy. Sokkal olcsóbb. Ne felejtsük el mondani, hogy itt le kell inteni a buszt, hogy megálljon. Igen, és most is jön a 26-os busz, nekünk azzal kell átmennünk a St. James Parkig, és hogyha jön, le fogom inteni, és már szállunk is fel. Gyertek! You got something I can never be without, yeah. Ain't your coming. Thought I was a man of my own will. It's been 2 years. I'm only a shadow of the good on me now. A breeze in my ear. 'Cause you know I cannot say no to you. Feeling like home. But should it be like this? Locked up in your dome. You know I fight for you. But do I? Every time you call my name, what do I? You're whipping me into madness. I try to lay low, but I can never stay away from you. What do I? We can't stop it.
pedig itt már a Westminster apátság, aminek az alapítása a 10. századra nyúlik vissza, amikor ugyanis Szent Dusztán érsek elkezdte megreformálni a bencés apátságot. Az első nagyobb építkezések hitvalló Edvárd király ideje alatt 1040-ben kezdődtek meg, majd harmadik Edvárd király 1245 környékén újabb építkezésekbe kezdett, ami egészen a 18. századig húzódott el, addigra nyerte el ezt a gyönyörű gótikus stílusát. 1066 óta hódító Vilmos megkoronázása óta mindig itt koronázzák meg az angol királyt. Itt házasodott meg Erzsébet királynő és Fülöp herceggel, valamint Vilmos herceg és Kate Middleton is. Híres személyek sírjai is megtalálhatóak itt a Westminster apátságban, mint Isaac Newton, Charles Darwin vagy Stephen Hawking is. Most pedig megyünk a metróhoz, és vissza a szállásra, holnap pedig folytatjuk a városnézést. Milyen 5 visszarepülünk Zürichbe. És akkor most mi is a terv? Hát Tamás kérésére elmegyünk inni, meg enni. Hogy kezd bezárni-e? Ez egy ördöglokot. Na, így. Jó, ez így. Szóval a Tamás kérésére elmegyünk most inni, meg enni, és akkor utána pihenünk. Megyünk a tavernába, merre megyünk? Balra megyünk, gyertek! Na, szóval végre kaptunk egy asztalt, mert ugye ez se volt egy egyszerű dolog itt a King's Headbe. Tradicionális pitét, húsos pitét kértem, már tegnap is szemeztem vele, krumplipürével és mentás borsóval, a Menci pedig ugyanazt teszi, mint tegnap, a jól bevált fish and chipset. Szia királyfeje, szia! Szasz! Köszönjük! Nagyon jó volt. Na, azért jó, hogy eljöttünk így utolsó este mégiscsak. Az utolsó vacsora? Teleettük magunkat. Sziasztok srácok! Egy újabb napra ébredtünk itt Londonban, azaz az utolsóra, és mivel is kezdhetnénk mással, mint azzal, hogy elmetrózunk a Victoria állomásra, ahol le fogjuk adni a bőröndünket, hogy ne zavarjon a városnézésben. Gyertek! Adtuk a csomagunkat, ahogy mondtuk, itt a Victoria állomásnál, hiszen innen fogunk majd vonattal lemenni a repülőtérre, és most pedig megyünk a buszállomáshoz, és megyünk nyitásra a British Múzeumba. Mondjuk el azt is, hogy itt nagyon sokan szeretik azért a kézkaját, ők is kényelmesek, mint Amerikában. Csak még hát nem annyira elvetemültek. És amúgy ezen a részen itt sokkal több hajléktalant láttunk, mint bárhol máshol a belváros környékén, hiszen ugye itt is van egy nagyobb állomás, és ide tömörülnek, és be is mondták, hogy vigyázzunk az értékeinkre, mert itt sokkal zsebtolvaj. Eddig nagyon sokat sétáltunk, ilyen napi 20-22 ezer lépésünk simán megvolt úgy, hogy a külvárosba bejöttünk a belvárosba, de ma ugye eléggé limitált az időnk, és még azokat a helyeket meg akarjuk nézni, ami még így érdekel minket, és nektek is meg szeretnénk mutatni. Aztán utána olyan 3-4 körül már indulnunk kell innen a Victoria állomásra kivonattal a repülőtérre, mert aztán indul este a gépünk. I never took you for a one night stand, and I was hoping to see you again, yeah. Maybe be a little more than friends, you and I, yeah. But lately you've been acting like a ghost, and never answer when I hit your phone up. If you wanna go, just let me know. I guess I never should've let you in so close to my body. Az első napunkért, amikor bejöttünk a reptérről a belvárosba, a teljes napért 6,20 fontot számoltak el nekünk, ami szerintem tök jó ár, és jobban megérte, mint hogyha vettünk volna aznap mondjuk 4 jegyet. Tehát
Ezt az árat egy főre értsétek, egy főre 6,20 font. Azért most mondjuk ezt el, mert most kaptuk meg az összegzést, és soha nem egyesével vonja le, hanem mindig összegzi az adott napot, és akkor úgy jön majd ki az összeg. Addig nekünk úgy jelezte, hogy folyamatban van. De hogyha túléptük volna a napi egy árát, azaz 22 fontot, akkor az úgy néz ki, hogy összesen a napi egy árát vonja le, azon felül már nem von le. Ez így van megoldva, így van kitalálva és leírva az oldalukon. Be akartunk menni, ahogy korábban is említettük, a British Múzeumba, és csak hogy lássátok, hogy nem mindig kitaláció ez az egész, hanem tényleg úgy van, ahogy mindig elmondjuk nektek. Itt végig sor van, itt a kapu, és ott belül még kígyózik folyamatosan a sor. Amúgy a múzeumban az belépés ingyenes, viszont nekünk az időnk véges, és mi még látni szeretnénk, és szeretnénk nektek is még sok dolgot megmutatni a mai nap, úgyhogy ezt a múzeumot ma átugorjuk, mondhatni szoktuk. Most menjünk és sétáljunk el a Soho városrészbe, ami a buli negyed itt Londonban, és akkor onnan pedig visszasétálunk a Trafalgarra. Nagyon sajnáljuk, hogy nem juthattunk be a British Múzeumba, egy kicsit szerencsétlennek érezzük magunkat, hiszen az utolsó napra hagytuk, és ez a múzeum évente több mint 6 millió látogatót fogad, és szerettünk volna ebbe az évi 6 millióba beletartozni mi is, de majd legközelebb visszajövünk, és akkor rászánunk erre egy napot, pedig nyitásra itt voltunk. Nagyon érdekelt volna minket a rozettikő, nagyon érdekeltek volna minket a múmiák, a hieroglifák, meg az egész gyűjtemény, ami ott benne megtalálható, hiszen ez volt az első nemzetgyűjteményi alapon működő múzeum a világon, ami 1753-ban alapítottak, és 1759-ben nyitotta meg kapuit. Ez a rozettikő egyébként a legizgalmasabb és legérdekesebb darabja a British Múzeumnak, hiszen ezen a kövön megtalálható görögül, démotikusan és hieroglifákkal is ugyanaz a szöveg, így meg tudták állapítani, hogy a szarkofágokra mik voltak ráírva, megtudták azt, hogy milyenek voltak a mindennapjai, és milyenek voltak az ókori temetkezési szokások is. Megérkeztünk a Soho negyedbe, ami Londonnak a bulizós része. Itt igazán csak éjszaka indul be az élet, viszont vannak reggelizőhelyek. Például ez a The Breakfast Club, ahol fogyaszthattok igazi angol reggelit, ami babból áll, tojásból, tosztkenyérből és kis virslicskéből vagy kolbászkából. Ez a rész az 1600-as évek környékén kezdett el betelepülni. Először gazdag kereskedők és iparmágnások telepedtek meg itt ezen a részen, aztán nagyon vonzó lett a külföldieknek is. Jöttek ide franciák, görögök és olaszok, és jöttek a kínaiak is, hiszen itt van a Soho szomszédságában a Chinatown, itt Londonban, ami irányában most mi jelenleg igyekszünk, úgyhogy gyertek velünk! Nézd, itt lehet kapni szintén pastel de nátát. Igen. Nagyon szeretik itt. Igen, nagyon sok nemzetiség található meg itt. A másik oldalon egy olasz kávézó, hogyha a másik irányba nézünk, akkor meg egy mexikói étterem, szóval tiszta multikulti ez a rész. Azért ennek elég húzós ára volt, 3 font egy darab, vagyis majdnem, hogy 1500 forint. Hát, Egy ilyen kis pici szar. igen, és Portugáliában meg tudod kóstolni ott frissen az eredetit, a pastel de belémet, és Hát az nem ennyibe kerül. az nem ennyibe került, és szerintem ez rohadt drága, mert a makaron nem ilyen drága, pedig azzal aztán tényleg van munka. Itt a kínai kapu, a kínai negyednek a bejárata, menjünk! Úgy söpröget a bátyja, hogy a szemetet oda átfolyatja a szomszédjához. Mit szólsz hozzá? Nagyon vicces. Nevetséges. Ez a jó szomszédi iszony. Az első kínai kereskedők és tengerészek még a Limehouse környékén, ugye az a Greenwich irányába van, ott telepedtek le, és ennek a kínai negyednek
az első kínai éttermei körülbelül az 1970-es években jelentek meg, mikor elkezdett megszűnni ugye ott a Limehouse környékén a kínai negyed, úgymond, és pár kínai étteremmel indult itt ez a Chinatown Londonban, és mára pedig egy teljes negyedén nőtte ki magát, úgyhogy ha jó kínait vagy ázsiait szeretnéketek enni, akkor gyertek ide el. Közben rájöttünk, hogy ez az igazi kínai kapu, ez a nagy. Látjátok, ki is van írva, hogy Chinatown, és az csak egy mellékbejárat volt, ahol előbb bejöttünk. Valahogy ide betévedt egy írpáb a kínai negyedbe. Benézünk egy teaüzletbe, múltkor itt bent voltunk, csak akkor nagyon sokan voltak, és nem tudtuk rendesen megnézni a teákat, most pedig meg fogjuk tudni. Látszik, valaki valamit most érdekesebbnek talált. Nap is már kiszúrtad a piacon, hogy nézd, ott van a vasúttársaságnak az órája. Most meg ide jöttél a teabolt helyett. Igen, mert észrevettem, hogy itt van egy ilyen harangjáték, ide van kitéve, és ki van írva, hogy mire kapta Westminster, ugye most a Westminster városrészben vagyunk, és a 400 éves évfordulójára kapta Svájctól, a svájci kantonoktól, illetve Liechtensteintől, és minden nap délbe 5-kor, 6-kor, 7-kor és 8-kor játszik ez a harang itt. Percre pontosan. Biztos, hogy pontosan játszik, még kell ahhoz várnunk 34 percet, hogy elkezdődjön. És akkor ott van az a kantonnak a zászlója is, St. Gallené, ahol mi lakunk. Tök jó. Itt van a Mary Poppins, mit szólsz? Tök jó. Másik oldalon meg a Harry Potter. Mindjárt megfogom az esernyőjét és elrepülök. Ez itt a Trafalgar tér mögöttem, ami többször ad különböző eseményeknek, tüntetéseknek otthon, mint például most is van egy esemény a téren, ezért nem tudunk bemenni. Középen áll Nelson admirálisnak a szobra, ami arról híres, hogy 1805-ben a francia-spanyol csapatokat a Trafalgar foknál a britek legyőzték. Ezt a szobrot az admirálisról 1843-ban emelték, és azóta itt áll a tér közepén. 52 méter magas maga az oszlop, és azon áll az admirális. A tér előtt pedig ez az épület, a Nemzeti Galéria, ami számos híres festménynek ad otthon, mint például Vincent van Gogh napraforgók és Leonardo da Vinci sziklás madonnája. Ide a belépés ingyenes szintén, vannak időszakos kiállítások itt is, mint ugye Budapesten is, a Nemzeti Galériában. Most például a Caravaggio kiállítást láthatjuk. Most pedig megyünk tovább, és megnézzük a lovasokat. Voltunk benne az előbb egy ilyen szuvenírboltban, és voltak egész jó minőségi cuccok is, viszont egy bögre olyan 10 és 15 font körül mozog, ami tetszett és jól nézett ki. Jó napot kívánok! And now we see it all tumbling down. Nation of fools, a band of baddies, just like us, they do what we do. With one exception, we do it better. Őket is. Szerinted fognak csapkodni? Lehet. Milyen, hogy mosolygott, amikor odaálltam? Tényleg? Dehogy is. Előbb is szórakozott vele az egyik ember. Mondta neki, hogy mosolyogjál, amikor selfie-t csinált vele, és hát nagyon mosolygott. Ugyanolyan fapofával nézett, mint előtte. Jó, de szerencsétlenek, gondold el, mennyi hülye jön, és ő ott áll, és ott néz. Jön egy. Ott jön egy. Figyeld meg, milyen figyelj. haja van neki. Ez a testőrségnek a lovas gárdája, vagy lovas ezrede. Ők a lovas gárdához tartoznak, kétszer szoktak váltani, egyszer délelőtt, egyszer pedig délután, mikor kimennek a Buckingham palotától. És érdekesség, hogy a
19. századig nyúlik vissza, hogy nem viselhetnek szakállt. És a Trooping the Color nevű eseményről híresek ezek a lovas gárdisták, amit minden évben megrendeznek a királynő születésnapjára. És már készülnek erre az eseményre, amit előbb mondtam nektek. Ez a Trooping the Color. Itt is lesz egy felvonulás. Igen, felvonulás, és ugye láttátok az előző videónkban, hogy ott a Buckingham palotához vezető út is gyönyörű szépen zászlókkal fel van díszítve, ott a végén ott is van egy ilyen pódium. Hát ez pontosan ezért. Nekem nagyon tetszenek ezek a hagyományok, hogy be vannak szépen öltözve, a lovakat is szépen felszerelik, és akkor ott állnak, néznek, a turisták is csodálják, mert ez nincsen mindenhol, nem? Igen, szerintem is tök jó, hogy ápolják a hagyományaikat, és büszkék rá nagyon. Ez tetszik. És nyilván, hogy erre külön iskola van, ahol kiképzik őket ezekre a ceremoniális gyakorlatokra, a lovaglást megtanítják, a fegyverhasználatot, és nyilván nekik, mikor ott állnak, akkor komolynak kell maradni, még akkor is, hogyha oda megy egy hülye turista. City lights, keeps me up through the night. Kijöttek ide a pelikánok tisztálkodni. Ide ültek szépen a padra. Jó, mi? Még soha nem láttam ilyen közelről pelikánt. Gondold el, fogták magukat, innen kibattyogtak, oda áttotyogtak. Sunrise, it's easy if you let it go. We'll take a stand in the middle of the night. So take my hand, you will never be afraid again. Sunrise. Nem is úgy érzem magam, mintha egy nagyvárosban lennék. Egyáltalán nem. Annyira jók ezek a nagy parkok, és nagyon szeretnek ide a helyiek is kiállni. Ez tök jó. Run away, you and me to the sea. We gotta let the music play, 'cause life is still a mystery. És ez itt pedig már a Hyde Park Corner. Ugye jártunk már ezen a környéken többször, viszont most be is fogunk menni. Olyan hatalmas ez a Hyde Park, hogy külön autós és biciklis útvonalak, jelzőlámpák vannak itt a parkon belül. A Hyde Park alapítása az 1536-os évekre nyúlik vissza, amikor ugyanis 8. Henrik a Westminster apátságtól elkobozta a földterületeit, így létrehozva egy hatalmas nagy vadászterületet, majd az 1600-as évek elején első Károly király átadta ezt a nyilvánosságnak, ahova aztán mindenki betérhetett és élvezhette ezt a gyönyörű környezetet. Megérkeztünk a Speakers Cornerhez, aminek az a jelentősége, hogy itt bárki szabadon mondhat bármit, következmények nélkül. Ez is egy történelmi jelentőségű hely, hiszen olyan híres szónokok is beszéltek itt, mint Karl Marx és George Orwell. El tudtunk menni itt a Hyde Parkból kiérve WC-re is, és most pedig keresünk magunknak egy jó kis pékséget, vagy egy kávét. Arra gondoltuk, hogy mi lenne akkor, hogyha visszamennénk a Harrodsba, és mondjuk az alsó részen, a Food Courton, ott voltak finom friss péktermékek, kávé, úgyhogy azt gondoltuk, hogy ott fogjuk eltölteni ezt az utolsó kis időnket, mielőtt felülünk a vonatra, és megyünk a reptérre. Jött egy busz, és nem volt benne a sofőrnéni, biztos, hogy vannak rá felszállók, így mutatta nekik, hogy ezzel a járattal jött, hogy akkor beálljon-e, vagy ne álljon be, mert nem intette le őt senki. Eljöttünk a busz megállóból, vártunk egy 20 percet a 74-es buszra, aztán soha nem érkezett meg. Persze volt olyan, aminek a vége 74-es volt, csak mikor közelebb ért, akkor ott volt a 2-es előtte, aztán az meg nem arra vitt, amerre kellett volna. Úgyhogy meguntuk a várakozást, és most megyünk át gyalog a Harrodsba. Reméljük, hogy egyszer csak odaérünk. Ide értünk, végre. És nagyon ki vagyunk éhezve. Gyerünk be! Annál jobban fog esni. Az biztos, de megdolgoztunk érte. Out of my head,
out of bed, still sleeping. Could I be dead? Or is it something I have done? Did I lead you on to think that I was gone? Trapped inside a fake reality. Better days will never come for me. How can I be honest with myself when I'm always playing someone else? Once in a while, I get tired of talking. I put on a smile. Na, szóval megvan a kajánk, és grillcsirkét vettünk krumplival, vettünk egy mandulás croissant, és egy fahéjas kis muffint, és már megyünk a vasútállomás fele. Ha találunk útközben valami szép parkot, akkor ott leülünk, megesszük szépen, és akkor utána pedig könnyes búcsúval elköszönünk Londontól. Most egy gazdag környéken megyünk végig, ez látható a házakból, az üzletekből, hogy ilyen Cartier, meg Tiffany. Akkor itt van egy elit iskola, ugye itt a gyerekek egyenruhában vannak, és a gazdag szülők most jöttek értük. Gondolom, hogy itt is úgy van, hogy ez fizetős, és a drága iskolába csak gazdag gyerekek mehetnek, a szegényebbek pedig olyan iskolákba, ahol nem kell fizetni, vagy keveset kell fizetni. Itt van a Tower hollója. Jó nagyot csattant az a bizonyos. Elhagyta a rakományt. Trapped inside a fake reality. Better days will never come for me. How can I be honest with myself? Ha felkaptuk a csomagot, mint látjátok, itt van a kezembe, jó nehéz, az biztos. Most pedig akkor rohanjunk ide az állomásra be, nézzük meg, hogy melyik vonattal jutunk ki a Gatwick repülőtérre. I'm a hurricane, I'm bringing thunder and rain. I'm a hurricane if you get in my way. I'm a hurricane, always on top of my game. I'm a hurricane, I'm trying to get in my way. Na, itt vagyunk már a Gatwicki repülőtérre tartó vonatnál. Ugyanazzal a rendszerrel tudunk a Gatwicki repülőtérre kijutni, hogy csak odaérintjük a kártyát, és akkor majd ott, mikor leszállunk, akkor meg szépen újra kicsekkolunk, és körülbelül 10 fontba fog per fő nekünk ez most kerülni. Na, ide értünk a Gatwicki vasútállomásra a Southern Line-nal. Ugye az hozott ide minket. Még ki nem csekkoltunk a kártyával, szerintem majd egy kicsivel odébb lesz majd a kicsekkolós rész. És akkor át kell jutnunk az északi terminálra, hiszen a mi repülőnk az onnan megy. És ott már látom, hogy ki van írva, hogy itt lesz majd a kiléptető kapu, ahol kicsekkolunk a bankkártyával. Köszi, hogy velünk tartottatok, most pedig nézzük az árakat 2 főre. Csomagmegőrzés 20 font, tömegközlekedés 52,4 font, reggelik 32 font, vacsorák 72 font, a szállás pedig 3 éjszakára 217 font volt. Összesen tehát 393,4 font volt a 3 napunk Londonban.